Sziasztok! Én Parti vagyok. Én meg Viktor. És ez a PV Channel. És megint honfoglalózunk. Igen. És kezdjük el. Játékindítás. Igen, szuper játékot csinálunk. Az előzőben Amúgy, nyertük. ha akartok velünk játszani, akkor jelöljetek be minket barátnak, és majd valahol mondjuk Gmailen írunk egymással, és akkor megbeszélünk egy időpontot, és ti is játszatok velünk. Igen. Ezt elég sűrűn Válaszolj! Bocsi, ezt majdnem kinyomtam. Melyiképpen nyújtott be a kirajhoz kegyelmi kérvényt a Rózsa Sándor, mint szerint 1815. Ez az. Megint jó kezdés. Úgy is fog végezni. A Rózsa Sándor, ez nem is 1600-ban ért. Hanem szinte középkor volt. Védjük meg magunkat. Azt akarom. Az érre törtél. Az éret, mindig így van, mindig mi törünk az érre. A kis sama. Melyik Válaszolj évben halt gyorsan. meg Gabriel Coco, francia divattervező? 1999. Ezek nagyon másolnak le minket. Basszus. Ezek 50-et kellett volna írni. Nem maradunk már a szerencseszámoknál se. Oda rakja a húzi, és el fogja érni a varrunkot. Vagy ha csak nem a övét. Nem. Meg Ő már így is. Visszavonulás. meg fog cseszolni. Mennyi a derékszög színusza? 90? Az a fok akar lenni? Színusz? Nem tudom. Nem baj. Kaptunk egyet. Igen. Színusza. Színusz. Ez Mindegy, az. hagyjuk. Az csak egy színusz. Amúgy, ha ide rakja, akkor magának szarja le. Ide fogja rakni, hidd el. És magának elszarja egészet. Nem. Visszavonulás. Az nem tetszik. Ez a hang nem. Hány forduló van abban a bajnokságban, ahol 20 csapat szerepel, mindenkinek játszik kétszer? Ez az. Igen, 38, mert van egy eleve csapat, aki te vagy. Igen. Az érre törtél. Zéra törtünk. Aha. Még jobban. A kis macska se rakja a nevemet. Csak hogy nem egyesek. Hány grams... Hol? Mindegy. Hány gram szénhidrátot tartalmaz 100 gram? 50. 5. Basszus. 50-et akartam írni. És még jó is lett volna. Ez semmi nem volt. Meg így is így. Nekem még nem lehet bekapcsolni a csetet. 10-es level. Azt hiszem. Nem, 12. Kar. Ha még ezt megnyerjük, akkor picit be vagyunk biztosítva. Mennyi horvát dvejcs szósza? Dvejcs... 2? Dvejsztó. Dvejsztó. Nem olvastam végig dvejsztót két szó, az egy dvejsztó. Dvejsztó. Ezt kellett már Visszavonulás. tudnunk. Igen. Kezdődjön a csata. Mi nem olvastam el végig? Első Az én pillanat. hibám volt. Nem is tudtuk mi amúgy odaírva. Dvejsztó. Mert a horvát az szinte ugyanaz, mint a szólak. Igen. Hol volt az Aleménei csata? Aleménei. Alumínium csata. Ott az Azt hiszem, Ázsia. hogy ez úzdom. Afrika, a jó öreg Afrika, ahol fürdett az erotika. Ha. Jó van, Putrik. Vissza fogja foglalni. Angár. Ki nem magyar származású a fotográfus az alábbiak közül? Andri Kertész, Robert Capa, Bressé. Azért utolsó Jó, én nem vagyok fotogén. Ezt nagyon elcseszte el. Ide támadunk. Visszavonulás. Vártámadás. Vártámadás. Az alábbiak közül melyik sziget tartozik Japánhoz? Kyushu, Negro, Kyushu, Gomera, Siess. Kyushu. Az első, a második, Én sem az tudom, eleve első. azt raktam volna. Nem, a harmadik lesz, a negyediket. Nem baj.
Az alábbiak közül melyik tudományág foglalkozik a daganatos betegségekkel? Onkológia, dramatológia... Siess! Onko... Jaj. Mondjuk egy Második darabon. kör. Mindegy, én vérre olvastam valami másnak, azt nem mondom el. Angár. Melyik sporttal képviselőit nevezték tréfásan karfiolfölűeknek a lövész, evezés, ökölvívas, birkózat? Siess! Nem lehet igaz. Ejtőernyőzünk. Igen, ezt letámadjuk. Ez nem számít. Feltámadás. Az elemek mely csoportjába tartozik a szén? Széncsoport, a részcsoport. Vajon? Bírtam volna. Melyik évben lépte át a föld lakosainak száma a 7 milliárdot? Oda nézz! Ezt figyeld! 2011. Én tudtam. Nem baj. Azt egyet leverjük még neki. Csak egy a közé. Utolsó torony. Az alábbi automárkák közül melyik nem német? Opel, Subaru, Mercedes-Benz... Subaru? Siess! Elbaszottam valamit. Melyik évben mutattak be Keleti Márton a Csodacsatár című filmjét? Ez 2005. 1950. Még támadhatunk. Akkor ma volt tévé? Mikor? Akkor mióta volt tévé? És aztán nekem jó van, aztán fogok tudni mindent. Az a jó, hogy akármikor. Melyik étel tartalmazza a legkevesebb kalóriát? Trappista sajt, magyaró, cukor, banán. Banán. Igen. Nem tudtad? De még támadhatunk. Még egy. Harmadik kör. Ma nem mehetünk őre. Erre is megyünk. Angár. Melyik nyelv nem tartozik az új latin nyelvcsaládba? Francia, olasz, román, azeri. De ezt is elcsesztük. Hát, minek szólsz meg közben? Nem baj, egy bastyája maradt. Azt És meg... utolsó körben úgyis mindenre támadhatunk. Ezt fogja. Igen, azért mondom. Ki volt Benny Hill magyar hangja? Gábor, János. Ez mindenhol ott van. Mi kezdjünk? Nem mi kezdünk. Utolsó leszünk. Feltámadás. Melyik nem veszélyes hulladék az alábbiak között? Számítógép, sörös üveg, motorolaj, neonfénycső. Melyik nem? Siess! Üveg. Számítógép. Homérosz Illasziában hány hajó parancsnok Achilles? 7. Mennyi? Amúgy nem tudom. Közelebb vagyunk. Ja, a 7-es az mindent megad. Oké, megint az 5. Utolsó kör. Én a pirosat támadnak a ő helyébe. Okos. Hogy hívják a Mérga család mérész űrutazó szereplőjét? Aladár. Hány nap a cement szilárdulási ideje a szabvány szerint? 2. 1. De ne... 28. Támadás, várra, gyorsan támadunk. Oda fog menni. Nem lesz hülye. De az. Amikor nekem nincsen izénk. Most nem fogunk felolvasni amúgy. Papagáj. Igen. Nekem a sajátom, amit én játszok, azon már van mindenem. Tisztelt. Utolsó esély a Na győzelemre. mibe, Viktor? Válassza. No, gyorsan. Akármit nyomja. Feltámadás. Milyen állat rejtőzik a honfoglaló szóban? Puhatestű, madár, emlős, hüllő. Honfoglaló. Ló, emlős. Melyik évben született Terence Hill olasz színész? 1964. De hogy korábban? Ne sírj. Legalább 50-et írta volna akkor. Vége a Nem játéknak. lett volna jobb. De, nem. Utolsó vagy. Nem mondod. Hát legalább kaptunk 100-at. Hát tetszett a videó. Szóval, ha tetszett a videó, akkor lájkoljatok vagy iratkozzatok fel a csatornánkra. Sziasztok! Sziasztok!